Réti Andrásné már gyerekkorában segítkezett a konyhában, nagyszülei, székelyek és svábok voltak. Közel 2 évig írta meg a sváb könyvét, és ezzel párhuzamosan a székely recepteket is elkezdte papírra vetni. A székelynél kicsit könnyebb dolgom volt, az is a saját család receptjei, ahogy mi készítettük, ugye ahány ház, annyi szokás mondják. Itt azért volt könnyebb dolgom, mert a férjem székely származású, ő ismert minden ételt. És akkor azokat is elkészítettem, lefotóztam, és akkor könyvbe öntöttem. Legnagyobb gondot nekem a fotózás jelentette, mert én tudtam, hogy a fotózás az egy művészet, de hogy hú, nagyon nehéz volt. Kislányom ebben nagyon nagy segítségemre volt, csak az, hogy ő Heves megyébe él, de amikor elkészült az étel, akkor lefotóztam, és üzenetbe ment a kép, hogy jó, nem jó, édesanyám, nem jó, bemozdult a kezed, édesanyám, nem jó, beárnyékol valami, nem jók a fényviszonyok, hát bizony én úgy elfáradtam a fotózásban, hogy jobban, mint az ételkészítésben. És én nagyon örülök, hogy nem megy veszendőbe. Én nagyon szerettem volna, hogy mind a két népcsoportét megörökítsem. Mindkét népcsoporthoz való tartozásomat büszkén vállalom. Egy szeretettel gondolok az őseinkre, és én a fiataloknak már többször elmondtam, de nem győzöm mondani, hogy kérdezzenek a nagyszülőktől addig, amíg van akitől kérdezni. Fontos számára a népszokások, a tradíciók és a hagyományos ételek megőrzése a jövő generációi számára. A polgári konyhából származó süteményekkel az ifjabbak figyelmét szeretné felkelteni. Úgy gondoltam, hogy a fiatalokat talán ezzel egy kicsit oda tudom csábítani, hogy ők is megnézik azokat az ételeket is, amiket az őseink készítettek, és örülök annak, mikor a fiatalok visszajelzésként küldik a képet, hogy elkészítettük Jutka néni, és jól sikerült, és kisgyerek, hogy segítettem anyukának a kiflit elkészíteni. És az ilyeneknek örülök. És akkor még egy dolog, hogy Kakasdon ugye van a hagyományos disznótor, 3 népcsoport Kakasdon, sváb, székely, felvidéki. A 3 népcsoport jellegzetes ételeiből készítünk el, és azt mondom, hogy igen, örülni kell, mert nagyon sok fiatal részt vesz, érdeklődik, segít. És szerintem ez már egy jó irány, hogy azért érdeklődnek. Igaz, hogy ez egy évben csak egyszer van, de akkor is összejön a mindhárom népcsoport, és akkor elkészítjük az ételeket. A német tájház szobája megtelt érdeklődőkkel, akik figyelmesen hallgatták végig az előadást. A jelenlévőket házi sóskiflivel, babos szakuszkával, túros kaláccsal vendégelte meg az írónő.